Sziasztok! Most a gyulladásos bélbetegségeken, IBD-ken belül is a Crohn betegségről lesz szó. Ugye klasszikusan még a colitis ulcerosa sorolódik ide. Mi a legnagyobb különbség a kettő között? Egyrészt a gastrointesztinális rendszer érintettségének a hossza a különbség, másrészt pedig a gastrointesztinális bélrendszer érintettségének a mélysége a nagy különbség. A Crohn betegség az egész rendszeren keresztül bárhol elhelyezkedett bármelyik részét érintheti a traktusnak, és azon belül is egy transmurális, tehát egy teljes bélfalon átívelő gyulladást, nekrózist okoz, ideértve a mukózát, szubmukózát, muszkuláris, illetve adventíciát vagy szeróza rétegeket is, egy transmurális gyulladást hoz létre. A Crohn betegség bimodális elosztvású, kétcsúcsú, ami azt jelenti, hogy 15 és 30 év között, illetve 50 és 80 év között van az előfordulási csúcsa a betegségnek. Nem részletekbe belemenően nézzük meg, hogy a Crohn betegség miről is szól patogenezisét tekintve. A Crohn betegségben három fontos tényezőt írnak le, emelnek ki manapság, ez a három pedig a környezeti, a genetikai és a mikrobiom szerepe. Környezeti szerepként itt a dohányzás, ami nagyon erősen befolyásolja, de ide jöhet még az antibiotikumfogyasztás, nem szteroid gyulladásgátlóknak a túlzott használata is, illetve olyan diétás megfontolások is, mint az alacsony rostbevitel, a magas zsírbevitel, D-vitamin hiány is akár ide tartozhat, ami triggerelheti a Crohn betegséget. Na, miről is van szó patogenezisét tekintve? Hogyha tovább lépünk a genetikai faktorra, akkor kicsit jobban megérthetjük. Itt a NOT2-t érdemes lehet talán kiemelni, ami egy olyan fehérje, egy olyan gén, amely olyan fehérjét kódol, ami a bélrendszerből, a béllumenből gyakorlatilag mintázza és osztályozza a citoplazmába bekerülő sejt törmelékeket, illetve mikroorganizmus törmelékeket, és amennyiben ott kóros mikroorganizmus sejt, ez a NOT2 rendszer, abban az esetben gyulladást generál, a gyulladás pedig lehetőség szerint eliminálja azt a kóros baktériumot, ami bekerült a béllumenbe. Ugye a bélre úgy kell tekinteni, a béllumenre, mint a környezetnek a része, ugye a szájnyílástól az ánusznyílásunkig gyakorlatilag a környezetünknek feleltethető meg a béllumen, és a környezet és a szervezetünk között lévő barriert hozza létre a bél, illetve a mikrobiális rendszerünk. És a bélnek, mikrobiális rendszernek a sérülése, tehát a barriernek a sérülése oda vezethet. Itt ugye első körben ezt a NOT2 rendszernek például a mutációját írták le ebben, amikor nem képes eltávolítani a kórokozó baktériumokat, hogy a lumen felől az interstícium felé bakteriális transzlokáció fog bekövetkezni. Ugye legyen szó jó vagy rossz baktériumokról, az interstícium azok mindenféleképpen már bejutott baktériumok, ott bizony gyulladást fognak generálni, interleukineket, citokineket, tumornekrózis faktorokat fognak generálni, ott helyben létrejön egy gyulladás, a gyulladás létrehozza ott helyben a gastrointesztinális tüneteket Crohn betegségben, de ezek nem csak helyben fejthetik ki a hatásukat, szisztémásan eljutva ezek az interleukinak extra gastrointesztinális tüneteket is létrehozhatnak, és tulajdonképpen így fogható fel a Crohn betegség barriersérülésből, gastrointesztinális és extraintesztinális tünetekből, és ezáltal térjünk is rá a gastrointesztinális tünetekre. Hogyha a vékony belet érinti, ugye bárhol felléphet Crohn betegség, vékony bél érintése, mit csinál a vékony bél? Felszív, emészt felszív. Mit fog felszívni? Ugye a fehérjéket, ennek az érintettsége esetén hipoalbuminémia léphet föl, elektrolitzavarok, elektrolitokat is felszív, elektrolitzavarokhoz is hozzájárulhat. Fogyás emiatt, ugye, tehát egy malnutríció alakulhat ki a malabszorpciós állapotból. Vékony bél speciális szakaszait is érintheti a gyulladás. Duodénumot, hogyha érinti, akkor ugye ott szívódik fel a vas hiányt okoz, mikrociter, hipokrom, hiporegeneratív
anémiát tud elég gyakran okozni. Maga a duodénumnak az érintettsége, illetve az általános gyulladás, hepcidin átreguláció miatt is, tehát két irányból is vashiányos anémiához vezethet. Terminális ileum, ugye leggyakrabban a terminális ileumot érinti a betegség, és ezért számítani lehet, de nem látjuk ennyire gyakran a B12, illetve a folsav vitamin hiányát. Nem látjuk annyira gyakran, mint mondjuk a vashiányos anémiát. Ennek részben az is az oka egyébként, hogy a vasraktárban azért kevesebb van, míg a B12 folsav raktár azért a B12 a májban évekig el tud raktározódni, tehát ahhoz ritkábban látjuk a B12 hiányos makrociter, hipokróm vagy a hiperkróm, hiporegeneratív anémiát, de előfordulhat ez is. Vékony vérnél természetesen létrejöhet hasmenés is a malabszorpció miatt, akár gondoljunk nagyon ritkán fel se írom szteatorjára, ami ugye egyrészt lehet a zsírfelszívódás hiánya, károsodása miatt, a zsírhoz kálcium köt, a kálciumot is ezáltal üríti a szervezet, ami oszteoporózishoz vezet, D-vitamin hiány is van ebben a betegségben, illetve kálciumvesztés során oxalát fog több mennyiségbe felszabadulni, akár nefrolitiázishoz tud hozzájárulni, illetve epesavvesztés is van, és ezek kolelitiázishoz tudnak hozzájárulni. Például ezek ritkábbak, ezért fel se írom a táblára. Következő az a hasmenés, ami sokszor inkább ugye a kolon érintettség miatt történik. Kolonban mi történik? A víz felszívása történik, ez károsodik, vizes hasmenés van. Nem csak vizes hasmenés lehet, mindjárt fogjuk látni, hogy miért. És megint csak ugye elektrolit zavarok, gyulladást tud okozni. A gyulladás mit fog okozni? Okozhat például striktúrákat, a béle gyulladás, ugye ott helyben makrofágok, neutrofilek vannak, de nem csak ők, hanem fibrocitákat is odavonzanak, és egy krónikus gyulladás az bizony striktúrát, fibrózist fog okozni, ez akár mechanikus ileuszhoz is vezethet, meteorizmushoz vezethet. A fisztula az hasonlóan egy gyulladás miatt alakul ki, viszont itt a lumennel rendelkező szerv, ahol a transzmurális gyulladás megtörténik, talál magának még egy lumennel rendelkező szervet. Például a gyulladás átterjed annak a falára, és ott is transzmurális nekrózist okoz, és megszületik a kettő közötti összeköttetés, fisztula jön létre, ezt hívjuk enteroenterális fisztulának. Nem csak enteroenterális fisztula lehet, hanem lehet enterokután fisztula, és itt a bőrre ürülő széklet, nagyon ritka szövődmény. Egyrészt szövődményekről, másrészt tünetekről beszélünk, jelentkezhet első tünetként is súlyosabb úgynevezett szövődményekkel a beteg, de ezeket más néven szövődményeknek is lehet tekinteni. Tehát fisztula lehet enteroenterális, enterokután, rektovaginális, ugye itt az hüvelyen keresztül való székletürítés hívhatja erre föl a figyelmet, nyilván fájdalommal is járhatnak ezek a gyulladás miatt, illetve lehet enterovezikális fisztula is, ami pneumatóriával, fekalóriával, visszatérő cisztitiszekkel hívhatja fel magára a figyelmet. A tájog az a striktúra fisztulának tulajdonképpen a keveréke, amikor megtörtént a transzmurális nekrózis, kijutnak a bélbaktériumok, illetve egyéb baktériumok a környezetbe, viszont mielőtt még elérni a túloldalon lévő szervet, azelőtt letokozódik, fibrotikus kapszula veszi körül, és ott helyben tárolja, próbálja meg a szervezet elől letokolni ugye a baktériumokat, fehérvérsejteket a szervezet, és kialakítja a tájogot, és itt emelném ki, és hoznám ellentétbe a kolorektális karcinomával, mint szintén egy szövődménnyel, nagyban megnöveli a Crohn-betegség a kolorektális karcinomának az esélyét, az IBD-k egyébként nagyban megnőlik ugye a gyulladás miatt, és bizony tájogos, multiplex tájogrendszer esetén nehéz lehet adott esetben elkülöníteni a kettőt. A differenciál diagnosztikai problémát is okozhat tájog versus kolorektális karcinóma.
egymáshoz képest. És akkor eljutottunk a melléna hematokéziáig. Melléna az egy emésztett fekete szurokszékletet jelent, a hematokézia pedig friss, piros vért jelent, attól függően, hogy fentről indul a vérzés, vagy alulról, ahol érdemi emésztés már nem igazán történik, vagy éppen nagyon nagy mennyiségű vérzés felülről nincs ideje megemésztődni. Na, ezek is gyakoriak, tehát nem csak a vizes hasmenés lehet, hanem lehet melénás, tehát piros vagy fekete hasmenése is a betegnek. A fájdalom nagyon jellegzetes prezentációs tünet, ami most így jelölöm, a jobb alsó kvadráns fájdalmat, a rezisztenciát. A következő rész az extraintesztinális tünetek lesznek, amiket ugye a szisztémás hatása okozza a citokineknek, interleukinoknak, közérzet romlását egyrészt ugye ezek a citokinek fogják okozni, másrészt pedig az eltérések, amiket már megbeszéltünk, nyilván a fájdalom is okoz egy közérzetbeli csökkenést, az anémia is okozhat, elektrolit eltérések is okozhatnak a közérzetben csökkenést. Nagyon fontos tünet szintén. Nagyon fontos a láz, szintén ugye a hipotalamusz interneukinnal való találkozása fogja okozni a lázat. Okuláris tünetek között az iritiszt lehet említeni, vagy anterior uveitiszt, a posterior uveitiszt és episzkleritis, azt akár szabad szemmel is nagyon könnyen észre lehet venni, ezekre kell figyelni. Kután tünetek, pioderma, gangrenózum, eritéma, nodózum és aftózus stomatitis. Nagyon fontos, hogy ezek akár megelőzhetik a betegséget, a betegség mindenféle jelei nélkül is. Megjelenhetnek, eltűnhetnek, nem mindig vannak összefüggésben a betegség fellángolásával, súlyosságával, de előtte bizony megjelenhet, mielőtt még az egész betegség kialakult. Arteritis, itt szeronegatív ileitis vagy ilitisre kell gondolni, illetve szakroilitisre kell gondolni, illetve a kis izületek is érintettek lehetnek, de ugyanúgy a tértizület is, nagyobb izületek is akár érintettek lehetnek. A hepatikus alatt, ahogy már említettem, epesav vesztés, az megnöveli az esélyét, ugye az epehújag köveknek, illetve a primer szklerotizáló kolangitiszt érdemes megjegyezni, a májelégtelenségnek egy súlyosabb formáját, illetve májelégtelenségbe vezethet akár súlyosabb esetben. Ez a PSC röviden inkább colitis ulcerózához fog társulni, de érdemes már itt megjegyezni. A hemosztázisban pedig egy emelkedést vagy fokozódást fogunk a von Willebrand faktor aktivációja miatt tapasztalni. Tehát ezek a betegek hajlamosabbak lesznek egyrészt a vérzés mellett a hiperkoaguláció, tehát hospitalizált, krónos betegnél azért érdemes megfontolni a véri hígítónak is az adását rögtön. Miből fog összeállni tehát a diagnózis? Leges az anamnézis, fizikális tünetek, amiket már említettem, ugye legfontosabb anamnesztikus adatok, ilyen lesz például a hasmenés, a fájdalom, ami általában jobb alsó kvadránst érinti, a fogyás, a rossz közérzet, illetve a láz, és természetesen az egyéb tünetek, de ezek lesznek a vezető leggyakoribb tünetek, illetve anamnesztikus és fizikális leletek. Kolonoszkópia során pedig a kolonoszkópia ugye egy gold standard vizsgálat, hogyha gyanunk van IBD-re, kolonoszkópiára kell, hogy kerüljön a sor. Ileokolonoszkópiára megfelelő előkészítést követően. Kolonoszkópián mit láthatunk? Ugye itt vannak ezek az úgynevezett skip léziók, az egész gastrointestinum mentén még egyszer bárhol előfordulhatnak. Ezek a lézióknál az egészséges területek váltják egymást a kóros tünetekkel, ezt hívjuk skip léziónak, illetve lehet utcakőrajzolat is. Ez ugye a helyi gyulladás, ödéma és fibrózis váltakozása miatt lehet ez az utcakőrajzolat, ami még jellegzetes. És fontos, hogy kolonoszkópia során legalább 3 helyről történjen biopszia vétel, és ez fogja igazából igazolni, még kriptaabszesszusok, stb. Ez fogja igazolni a Crohn betegségnek a diagnózisát, és ez az
ez a 3-as fogja, tehát az anamnézis, fizikális vizsgálat, panaszok, a kolonoszkópiás látlelet, illetve a mikroszkópia, patológia fogja igazolni a betegséget. Ezen kívül még azért találunk laboreltéréseket is, ki tudja, hogy mi ez a lila kupakos cső, mit lehet vele nézni. Elmondom, ez az ettával gátolt cső, ebben nézzük például a vérképet. A vérkép eltérések, ugye beszéltünk már anémiáról, leginkább mikrociter vashiányos anémiáról. Vérkép eltérésekről lehet szó, illetve a hematokritnak van egy fontos szerepe, még az úgynevezett Crohn's Disease Activity Index, ami tulajdonképpen az itt felsorolt tüneteknek egy jó nagy részét foglalja magába, és néhány laborértéket is, és ezzel lehet megmondani a betegnek, mennyire aktív az éppen a Crohn betegsége, ezáltal fogalmat kaphatunk arról, szükség van a hospitalizációra, illetve szükség van a képalkotó vizsgálatokra, szükség van a terápia módosítására, akár sebészeti útban is kell gondolkodnunk. Ezt a medcardba beütve kell, vagy lehet használnunk ennek a megítélésére, nagy segítség lehet. Ki tudja, mire jó, visszatérve a piros kupakú cső, ez egy natív vérvétel, szérumot fog nekünk mutatni, tehát elektrolitzavarokra, amit itt említettem, elektrolitzavarokra derülhet fény, hipoalbuminémiára, alacsony kreatinére, ugye az izomvesztés miatt kerülhet, vagy derülhet fény ebből a csőből is. Egyéb dolgokat is nézzünk, a CRP nagyon-nagyon fontos, megint csak gyulladásos paraméter, emellett a kalprotektin még fontosabb lehet akár a CRP-nél, és a kalprotektin az egy gyulladásos paraméter, csak úgy, mint a CRP, ez székletből nézendő a kalprotektin, emelkedettsége jobban összefüggést mutat sok esetben a Crohn betegsége, tehát megtartó, stagnáló CRP, vagy akár normál CRP mellett lévő emelkedett kalprotektin, az jelzi a betegség aktivitását. Tehát ez is egy fontos dolog. D-vitamin szint ellenőrzése is fontos, pontosabban a D-vitamin pótlása nagyon fontos. Ugye itt az oszteoporózis, kálciumvesztés, D-vitamin hiány, esetleges később a terápiával látjuk a szteroidkezelés miatt. Nagyon-nagyon fontos gondolni a D-vitamin pótlásra. Végül pedig a radiológia. Radiológiából itt ugye kell arra gondolni, hogy ezek a betegek valószínűleg többször fognak radiológiai képalkotás alá kerülni, ezért a sugárzással spórolnunk kell, csak ha nagyon muszáj, leginkább az MR-t, a hasi MR vizsgálatot, illetve MR enterográfiát szoktuk alkalmazni, amivel követhető a betegségnek a szövődményei, illetve a betegségnek a diagnózisában is lehet szerepe akár az MR enterográfiának, de ugyanúgy CT enterográfia is létezik, természetesen hasi ultrahang, hasi röntgen is létezik, de a legjobb követési módszer az az MR lesz, nem beszélve természetesen a kolonoszkópiáról, ami az aranysztenderdje megint csak a követésnek, és akkor térjünk át a terápiára. A Crohn betegség gyógyszeres terápiájának célja 3-as. Először a betegség remissziója indukciós kezeléssel történik, aztán annak a fenntartása szükséges, és adott esetben a szövődményeknek a kezelésére kerülhet sor. A betegségnek, illetve a fellángolásnak a kezelése az súlyossági alapon rizikóstratifikációszerűen megy, ez alapján választjuk meg a gyógyszereket, részleteiben most ennek nem megyünk bele. Fontos továbbá még, hogy a terápia, a gyógyszeres terápia az bizony betegség lefolyást módosít. Nem csak tüneti terápia, hanem ez bizony a betegségnek az előrehaladását is jelentősen tudja módosítani, lassítani vagy teljesen gátolni. Indukcióra glükokortikoszteroidokat alkalmazunk, 2-t emelnék ki, a metilprednizolont, vagy más néven medrolt, gyógyszertári nevén, és budezonidot. Ugye kettőnek a kinetikája között jelentős különbség van, medrol szisztémásan hat, ugye a májmetabolizmus után még van jócskán hatása, a budezonid viszont a májban sokkal nagyobb mértékben metabolizálódik, inkább marad a bél rendszerben, és inkább lokalizált ileocökális vagy ileális, proximális
betegségben, Crohn betegségben használják, amikor csak az a rész érintett. Minden más esetben inkább metilprednizolont használjuk, ugye budenozinból van budenofal, hab és kapszula, bevont kapszula formájában is. Medrolból pedig ugye lehet IV formában és per osz formában is alkalmazni, akár egy IV lökéskezelés követően, gondoljunk csak a per osz taperingnál a gyógyszer leépítésre. Tehát az indukciót elérjük ezekkel a gyógyszerekkel. A mellékhatásokra gondolva, mik lehetnek a mellékhatások? Hát ugye akutan nyilván van pszichózis, amit okozhat a kisebb-nagyobb dózisokban, ez ritka, de valós mellékhatás. Akutan még a vércukorháztartást tudja eltolni, ez azért gyakrabban fordul elő, szintén gyakrabban hipertóniát tud okozni, már viszonylag rövid idő, 1-2 hét után is akár izomgyengeséget is tud okozni, bőrgyengeséget, stb. Mind nem sorolom fel. Hosszabb távon, már néhány hónapos kezelés után is akár csontvesztés, súlyos csontvesztés, oszteoporózist is tud okozni. Ha ezekbe belegondolunk, akkor azért beláthatjuk, hogy körülbelül 4-8 hétig ajánlatos alkalmazni, esetleg ezt megismételni, 4-8 hét alkalmazás után viszont az indukciót leépítéssel együtt abba kell hagyni, és más kezelést is hozzá kell venni, hogyha nem hatásos, vagy ha hatásos, akkor pedig a más fenntartó kezelésre át kell térni, tehát indukciós kezelés, szteroidterápiát rövid távon használunk csak. Vannak még más indukciós kezelések is, amit lehet alkalmazni. Magyarországon ez az elsődleges immunmodulátor, az azatioprin, vagy más néven Imurán. Az Imuránnak az érdekessége, hogy ezt felépítve, tehát step up kell alkalmazni. Miért? Mert csontvelői toxicitása van, és a csontvelői toxicitás szeretnénk kikerülni, tehát a vérkép ellenőrzés az mindenképpen szükséges, kis adagokból elindulva nagy adagok felé. Ezt megelőzendő egyes országokban, egyes helyeken a tiopurin metil transferáz TPMT enzimnek illetve a génnek a vizsgálatával ebben a génben deficiens betegeknél sokkal nagyobb és hamarabb lesz a csontvelői toxicitás, illetve annak a kockázata. Ezt meg lehet mérni, itthon ez kevésbé alkalmazott, nagyon szorosan kell követni. Másrészt ez az akut hatása, másrészt hosszú távon ennek az immunmodulátorszernek, ugye ez egy kemoterápiás szer, ezért a malignitásnak a kockázatát azt kérdőjel, de mégiscsak meg tudja valamennyire emelni, tehát hosszú távon, mondjuk 2 év után, körülbelül ezt mondják, tapasztalati úton, 2 év után ismét el kell gondolkodni, hogy szükségesen még immunmoduláns kezelés a betegnek, vagy esetleg meg lehet-e szüntetni azt. Immunmodulátor nagyon jó hatást mutat biológiai terápiával, azon belül is a TNF-alfa gátlókkal, amikre mindjárt ki fogunk még térni. Ezek együtt egymás hatását felerősítik. Ugye a biológiai terápia az monoklonális antitest terápiát jelent, ezekre szervezetünk által immunreakció alakulhat ki, ezáltal csökkentve annak hatását, a szervezet által immunreakció kialakításának blokkolásában játszhat szerepet az azatioprin. Tehát a gyógyszerellenes antitesteket tudja valamelyest, ez az elmélet, tudja valamelyest az azatioprin befolyásolni jó irányba, és ezért egymás hatását is tudják erősíteni. No de, mielőtt biológiai terápiára rátérünk, van itt egy nagy kérdőjel. Bármely biológiai terápia előtt meg kell bizonyosodnunk bizonyos dolgokról. Ilyen a hepatitis státusz, a CMV, EBV aktív, fontos, hogy aktív fertőzés van-e, TBC, tehát kvantiferon teszt elvégzése van-e, illetve nagyon fontos, még vissza fogunk rá térni, malignitás kizárható-e a betegnél. Mellkasröntgen például az alapvető a TBC-nek, illetve a kvantiferon TBC-nek, malignitásnak pedig az egyéb akár képalkotó vizsgálatok jöhetnek szóba. Biológiai terápia tehát megvan, hogy alkalmazhatjuk következő lépésben, első körben
TNF-alfa gátlók, infliximab, illetve adalimumab. Infliximab egy kiméra antitest, ez a leggyakoribb Zeszli például, az adalimumab pedig egy teljesen humán antitest, humira például. Másod, illetve többed vonalban már alkalmazhatóak az alfa-4 beta-7 integrin inhibitorok, ilyen például a vedolizumab, illetve alkalmazható ez. A vedolizumabról annyit érdemes még tudni, hogy ez helyileg a bélben hat, az alfa-4 beta-7 integrin, ugye az integrinek arra valók, hogy amikor a fehérvérsejtek a vérkeringésbe áramlanak, az integrinek lesznek azok, akik kinyúlnak értük, és éppen a gyulladás helyén az integrinek kifejeződnek, kinyúlnak a fehérvérsejtek, hogy itt álljatok meg, itt a baj, gyertek be az interstíciumba, és itt segítsetek nekünk. Na, ezt a kinyúlást, ezt a jelzést az alfa-4 beta-7 integrin inhibitorokkal elvesszük, nem fognak kimenni, marginalizálódni, és interstíciumba kivándorolni a fehérvérsejtek, nem lesz gyulladás magyarul. Ez pontosan a bélrendszerben hat, ezért ezt idősebb, tumoros betegeknél érdemes lehet akár elsőként is elkezdeni használni. Entyvio például a neve. Aztán interleukin 12-23 inhibitor, ilyen az ustekinumab, ugye ezek az interleukinok azért ismerősek lehetnek az olyan betegségben, mint például a pszoriázis, vagy ankilitis, spondilitis ankylopoetica betegségek, tehát ízületi és bőrbetegségekben is érdemes lehet akár ezzel kezdeni. Tudjuk, hogy kután, illetve artikuláris megjelenési formája, szövődménye is van a Crohn betegségnek, illetve csak az interleukin 23, ez egy újabb gyógyszer itt Magyarországon, tehát ezeket mi napi szinten is használjuk, újabb gyógyszer, ustekinumab az például a Stellara, újabb gyógyszer lehet a risankizumab, ami csak az interleukin 23-at gátolja. Ezen kívül még léteznek, fordítva, JAK inhibitorok, ugye ismerten a tocilizumab, és itt is van egy újabb JAK inhibitor, ez az UPA, dacitinib. Megint csak egy újabb szer, amit még szintén lehet többen vonalba is alkalmazni. De hogy döntjük el, hogy melyik? Tehát elsőként általában a TNF-alfa gátló, leghatékonyabb, a legjobb szerek. Ha nem működik, vagy visszaesik a beteg fellángol, akkor utána kell járni, hogy miért lángolt fel a betegség. Malignitás lépett fel, amiről eddig nem tudtunk, vagy éppen maga a betegség az, ami fellángolt, a gyulladásos markereket kell ilyenkor nézni, fekális kalprotektint kell ilyenkor nézni, képalkotókat kell ilyenkor vizsgálni, vérképet, stb. De el kell gondolkoznunk, hogy melyik áll fönt, malignitás vagy a betegségnek a fellángolása. És hogyha arra jutunk, hogy a betegség fellángolása, akkor a biológia terápia, amit alkalmazunk, nagyon nagy rész, hogy a biológia terápiát alkalmazunk, akinek kell terápia, ott a terápiát alkalmazzuk. Nyilván van a watch and wait típusú Crohn betegség is, legtöbbnél viszont biológiai terápiát alkalmazunk. Mit kell nézni? A gyógyszer szintet kell nézni. Ha ez alacsony, akkor lehet több gyógyszert, vagy sűrűbben adni a gyógyszert, attól függően, hogy melyikről van szó, illetve anti-drug, vagy anti-gyógyszer, antitestet ad nézni. Hogyha ez magas, az megint csak nem jó, akkor gyógyszer csoportot is kell váltani, nem elég akár csak gyógyszerek között, a gyógyszercsoportok között is már akkor meg lehet fontolni a váltást, tehát a gyógyszer szint és a gyógyszer ellenes, neutralizáló antitestek alapján tudunk választani, hogy milyen terápiát válasszunk, milyen terápiára térjünk át az adott betegnél. Ezek laboratóriumban elérhetőek. Szövődményekre rátérve. Beteg bekerül a kórházba, hospitalizálódik. Első fontos kérdés, kapjon-e LMVH-t, profilaktikus LMVH-t, ugye von Willebrand faktor aktiváció miatt. Ismertek a tromboembóliás szövődmények. Aztán
parenterális táplálásra szüksége van-e a betegnek? Ugye itt a gyomor-bélrendszer tehermentesítésére szükség lehet adott esetben. A medról, tehát az indukció, a hirtelen fellángolás, ugye, metélprednizolonnal próbáljuk kezelni, de emellett lehet, hogy parenterális táplálásra is rögtön szüksége van a betegnek. Emellett elektrolit és folyadékpótlásra is szüksége lehet. Itt csak ezzel nem tudjuk megoldani a problémát. Ha ezzel sem, akkor marad a műtét. Még egyszer az okokat kutatni kell, hogy mi miatt lángolt fel a betegség, vagy tűnik úgy, hogy fellángolt a betegség. Műtét az lehet rezekció, tágítás például. Sajnos a betegek körülbelül felében szükség lesz valamikor a betegség folyamán műtétre, bármennyire is jó a kezelése. Jó, ezen kívül még antibiotikum, van-e felülfertőződés, itt széles spektrumú, anaerob gram-negatív, de egyéb keverékekkel is akár lehet találkozni, ebben kell gondolkodni, szükség van adására, illetve nem ide tartozik szorosan, de az oszteoporózis egy igen fontos kérdés, DEXA-val kell ellenőrizni az összes Crohn beteget egy idő után, néhány év után mindenféleképpen. Ugye itt a kálciumvesztés alapvetően a D-vitamin hiány miatt és szteroidkezelés miatt is fokozott kockázatúak. De DEXA-val ellenőrizik, D-vitamint mindig pótlunk, kálciumot szükség esetén, és az oszteoporózis terápiát is meg kell kezdeni szükség esetén, akár fiatalabb betegeknél is. Köszönöm szépen a figyelmet!